Szép napot, sziasztok! Üdvözlök mindenkit a csatornámon. Ez egy nem tervezett videó, EMG 1341 per E mint elemér típusjelű csővoltmérőről. Igazából rögtön az elején egy kis érdekességgel kezdeném, ugyanis az 1950-es, 60-as, 70-es évekre jellemző módon, mint amikor ez a régi csővoltmérő is készült, adtak a csővoltmérőnek egy EMG-s típusszámot, ez a 1341 per E, illetve volt egy másik típusjelzése, ez a TR, mint Tibor Robert 1401-es. Egyébként Orivom 2 Workshop VT voltméter, vagyis Vacuum Tube, tehát Orivom 2 csővoltmérő névre hallgat ez a kis készülék. Ezt a kis csővoltmérőt nagyjából 2017-2018 magasságában vásárolhattam, ugyanis itt a tetején egy általam már elfeledett, azonban általam elkövetett kis bejegyzés található, miszerint a kalibrátor potmétert cseréltem 5 kΩ-osról 22 kΩ-osra 2018. 4. hó 11-én. Miért követtem el ekkora ugrást az értékben? Hát nyilván azért, mert hirtelenjében nem volt más, a műszert pedig használnom kellett, a kalibrátor poti pedig itt található, de már készültem, itt egy 4,7 kΩ-os, tökéletesen odaillő kis lineáris poti, úgyhogy erre fogom majd kicserélni ezt a furcsa értékű potit, ami most benne van. Igazából egy poti cserekedvéért nem álltam volna neki videót cserélni, jól van, oké, szóval videót készíteni. Azonban ebben a kis csővoltmérőben van egy kis érdekesség, amit szerettem volna veletek megosztani. Tehát szerintem 60-as évek elején járunk, ugye kokomlista, embargó, keleti blokk, varsói szerződés, vasfüggöny, kommunista országok, és a többi, és tőlünk jó messze a nyugat és a nyugati alkatrészek. Ez pedig egy jó kis, néhai egykori kommunista, szocialista Magyarországon készült műszer, amiben, és már is mutatom nektek, egy kicsit fordítok rajta, amiben itt vigyorog egy gyári Siemens elektrolit kondenzátor, és mutatom nektek a feliratot, itt Made in W vagyis West Germany, azaz Nyugat-Németország. Oké, az ember legyint, azt gondoljátok, hogy persze, biztos belekerült valami nyugati kondenzátor, mert éppen valami bontott szajréból az állt rendelkezésre, amikor javították. Hát én is ezt hittem, de a valóság mást mondott. Egy pillanat, megpróbálok fordítani rajta. És akkor egy kicsit nézzük tovább. Itt található még egy kondenzátor. Szintén rajta van, hogy Germany. Igen, hát még erre is azt mondanánk, hogy jó, ugyanabból a berendezésből kibontották. Nagy cucc, kit érdekel. De kérdezem én, hogy akkor miért van rajta itt, és itt ugyanaz az oxidáció ellen védőlak, mint itt, vagy ott lent, vagy bárhol máshol ebben a készülékben. Sőt, tovább mennék, itt látható egy elektrolit kondenzátor, szintén nyugati Siemens típus. Itt látható egy ellenállás Ingelen felirattal, ha jól emlékszem, akkor ez pedig osztrák, vagy szintén nyugatnémet. De egy kicsit tovább mennék, itt elől látható egy poti, és az van rajta, hogy Calvern, England. És itt egy másik, ezen is az van, hogy igen, Calvern Ltd, vagyis Calvern vállalat, England. Ergo, ez a jó kis régi magyar csővoltmérő a megszokottnál egy picit, bocsánat, fordítok rajta, tehát a megszokottnál
igencsak nagyobb mértékben, nagyobb százalékban tartalmaz mocskos, nyugati, imperialista, lázító, agresszor alkatrészeket. Tehát van benne osztrák, nyugatnémet és angol alkatrész. És az 1960-as évek elején járunk. No kérem, hogy lehet ez? Ez egy nagyon jó kérdés. Ezzel most per pillanat nem feltétlen fogok foglalkozni. Amivel foglalkozni fogok, ki fogom cserélni benne azt a kiszáradt jó kis Siemens Elkót erre a jó kis tajvani vagy valamilyen távol-keleti gyártmányú Elkóra, illetve ki fogom cserélni azt a nem megfelelő értékű kalibráló potit erre a 4,7 kilómos potira, és utána pedig ennyi év állás után, ugye 2022 van, 2018 óta ez a műszer nem volt használva, 4 év állás után felébresztjük ezt a kis műszert Csipke Józsika álmából. Hát köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, nézzétek meg a többit is, hogyha tetszett, iratkozzatok föl, így mindig kaptok frissítést arról, hogyha valamit feltöltök. És mindenkinek szép napot! Halihó, sziasztok!